Adatok azt bizonyítják, hogy a házasságok számának csökkenése ellenére a házasság intézményének presztízse Magyarországon változatlanul erős, írja egyik demográfiai helyzetről szóló tanulmányában Kopp Mária orvos, pszichológus, a Népesedési Kerekasztal főszervezője, aki idézett cikkében arra is választ keres, mi okozza, hogy a fiatalok ennek ellenére nagyon nehezen találnak párt, később és kisebb arányba házasodnak, és minden második házasság felbomlik. Mindez nyilván kihat a gyermekvállalásra is. Népesedés és párkapcsolati kommunikáció összefüggéseiről Szelják Szilvia készített riportot. Boldogan éltek, amíg meg nem haltak. Így végződnek a szerelmes históriák sok-sok megpróbáltatás után. Hogy a párkapcsolati nehézségek az üveghegyen túli lejtőkön kezdődnek csak el igazán, azt egy riasztó adat jelzi. Hazánkban minden második házasság felbomlik. Nincs mese, ez a tényező is negatívan befolyásolja népesedési mutatóinkat. Emiatt gondoljuk úgy, hogy nagyon-nagyon fontos volna tanulni, tanítani, akár már óvodától kezdve a társkapcsolati készségeket. Nyilván az óvodában más kell tanítani, mint az egyetemen, de azért az óvodában is, hogy lehet megoldani konfliktusokat, hogy lehet jól együttműködni. Mi azt szeretnénk elérni, hogy Magyarországon is vezessük be az oktatásba ezt. Fontos célja ez a stabilabb párkapcsolatokért és a tervezett gyerekek megszületéséért létrejött 3 királyfi, 3 királylány mozgalomnak és a szintén Kopp Mária ötletéből született Népesedési Kerekasztalnak. A témához kapcsolódó kommunikációs tréningekben a Semmelweis Egyetem néhány tanárának már van tapasztalata. A kommunikáció az a csatorna, amin a másiknak a világáról igazából értesülni tudunk, mindenféleképpen meghatározó. Az, hogy a kommunikációnk milyen a másik fele, az egyrészt, hogy mi mit mondunk magunkról, másrészt, hogy mennyire vagyunk képesek meghallgatni a másikat. Minél fiatalabb az ember, annál kevésbé figyel a másikra, és annál inkább saját magát próbálja minél jobb színben feltüntetni. Egyszer úgy is összetörik az a rózsaszín tükör. Na de erről majd később. Férfi és nő. 2 külön világ egy nagy vidám parkban. A nemekre jellemző eltérő szeretetnyelv eleve konfliktusok lejtőjéhez vezet. Holtvágányra is futhat a kapcsolat, ha ezeket rosszul, indulattal kezelik. Közös megoldásokkal viszont egy magasabb szintre jutnak, legalábbis a következő hullámvölgyig. A nőknek sokkal nagyobb igénye van arra, hogy csak elmondja a dolgokat, és nem vár más, mint hogy meghallgassák, együttérzést vár az adott helyzetben. A férfiak meg nagyon hajlamosak arra, hogy problémaorientáltan közelítsék meg ezeket a felmerülő kérdéseket, és rögtön megoldási javaslatokat tesz, amit a nő úgy élhet meg, hogy őt kioktatják. Mindent kétszer kell neked mondani? Süket vagy mi van? Nem vagyok süket, de ahogy hazajössz, az az első, hogy bekapcsolod a tévét, aztán meg alszol. Téged tényleg nem érdekel, hogy mi történik velem? Kimarad a magyar oktatásból, hogy például egy nyelvtanórán igenis megfelelő érvrendszereket tanuljanak, és ezzel próbáljanak kifejteni valamit, és nem úgy, hogy egymást támadják. Az iskolán kívül a gyerekeket, a mai gyerekeket nagyon-nagyon sok más egyéb hatás is éri. Nyilvánvalóan elsősorban a család, és hogyha egy családban azt látja egy kamaszgyerek, hogy édesapja és édesanyja nem tudnak szót érteni, hogy akár elbeszélnek egymás mellett, akár nem hallgatják meg egymást, vagy durván szólnak egymáshoz, akkor ő sem tud igazán mit kezdeni azzal, hogy ő hogyan beszéljen egy lánnyal. Az empátia az egy olyan dolog, ami ahhoz szükséges, hogy a másik érzéseit, a másik gondolatvilágát fel tudjuk fogni, magunkévá tudjuk tenni, és hogyha több nézőpont és különböző nézőpontok ütköznek is, és ebből van konfliktus is, hogyha minden nézőpontot látunk, akkor már a közös megoldás irányába tudunk elmozdulni. Hulla vagyok, érted? Csak arra vágyom, hogy itt üljek és kibámuljak a szememen, és ne csináljak sem. Én csak beszélgetni akartam veled egy kicsit. Én pedig nem. Teljesen kész vagyok, érted? Adj egy fél órát, csak egy fél órát kérlek. Gyakran látjuk önmagunkat és a párunkat is vágyaink torz tükrében. Ez rossz dolog? Ez nem rossz dolog, hiszen a vágyak azért vágyak, hogy
mert szubjektívek, ugyanakkor egy jó kapcsolathoz fontos azért, hogy reálisan lássuk saját magunkat is, és a partnerünket is. Ebbe persze belefér időnként némi kritika is, pláne hogyha ez arról szól, hogy a másik még jobb legyen, fejlődni tudjon, de ez soha ne egy földbe döngölős kritika, egy gúnyolódás legyen, hanem egy jó indulatú véleménynyilvánítás. Amerikában végeztek egy felmérést, Gottman nevű kutató és munkatársai, akik párokat figyeltek arról, hogy egy rövid, 10 perces beszélgetésben mennyi a pozitív kommunikációs elemeknek az aránya, illetve mennyi a negatív elemeknek az aránya, és ők 90%-os biztonsággal meg tudták jósolni azt, hogy melyik párok maradnak együtt egy év után, és melyek válnak szét. Na most egy negatív kommunikációs elemre arra legalább 5 pozitív jelzéssel kell válaszoljunk. Tehát nem elég az 1:1 arány, sokkal több pozitív kommunikáció kell, ezt mondják a kutatások. És itt van velünk Kopp Mária, a Népesedési Kerekasztal főszervezője. Jó estét!